A millionaire, he makes a lot of money. How many of you were told something like that? Kik azok, akiknek azt mondták, hogy gyertek el, itt van Walton Max, és találkoznotok kell vele. Some of you. It's true, okay? It's true. It really is true, all right? Tehát akkor ez igaz. Now, but when I was sitting in this chair at the meeting, it was not true. De amikor ott ültem, akkor még nem volt számomra igaz. And they introduced this gentleman, and this guy comes up to speak, but I never forget, they said, this guy does not have a high school education. He never graduated from high school. Emlékszem, bemutatták számomra azt a férfit. Nem volt egyetemi végzettsége. He doesn't have any college, obviously. Nem végzett semmilyen komoly iskolát. He was a horrible speaker. He didn't speak too well. Szörnyű előadó volt, nagyon rosszul beszélt. And then they said this guy retired when he was 24 years old. De mégis 24 évesen visszavonulhatott a munkától. And he was 32 years old when they introduced him to me. És 32 éves volt, amikor bemutatkoztak. Now in my mind, I'm already thinking something's wrong because my mother told me and she taught me some information and she taught me that you retire at 65 years old. Is that the same here in Hungary? De emlékszem, hogy valami nem volt rendben, hiszen anyukám azt mondta nekem, hogy az emberek 65 éves korukban mennek nyugdíjban. Ez itt is így működik nálunk, nem? Pretty same retirement age here, 65. Tehát itt is 65 éves korában megy nyugdíjba az ember, nem? Yeah, okay, all right. So that's what someone taught you, that the retirement age is 65, correct? Tehát akkor tudjátok, hogy így működik ez a rendszer, hogy 65 éves korában megy nyugdíjba az ember. So the government doesn't have a program to retire at 24, do they? Tehát 24 éves korában az állam senkinek nem kínál olyan rendszert, hogy elmehessen nyugdíjba. So do you see why I was so skeptical? Most már értitek, hogy miért voltam ennyire szkeptikus? Because how can you be 32 and have been retired for 8 years? I don't understand it. Tehát hogyan működhet az, hogy ott állt ez a 32 éves ember, aki már 8 éve nyugdíjas volt? And this guy continued to talk and he continued to talk about this business, but most importantly he started talking about how he was able to learn from other successful people. And I had enough. And I said, sir, listen, with all due respect, you got to prove to me what you're saying. És az ember csak ott állt és beszélt sikeres embereknek. Ekkor én oda mentem, és azt mondtam neki, hogy minden tisztelettel, uram, mondja el, hogy mi a titka, és mutasson nekem valami bizonyítékot is. And I never forget, he stepped down off the stage, kind of like this. Lesétált a pódiumról, valahogy így. And I was a little afraid at the time. Eléggé féltem akkoriban. Because here I'm challenging the speaker, you know, I'm challenging this guy. Hiszen próbáltam az előadót egy kicsit próbára tenni. But this was when my life changed. De mégis ez volt, amikor az életem megváltozott. He said, sir, listen, I don't have to prove anything to you tonight. És akkor ő csak annyit mondott, hogy uram, nekem semmit nem kell önnek bizonyítani. He said, because today I was able to earn income from over 60,000 people that are part of my network. Hiszen itt van 60 000 ember, aki a mai napon is termelt nekem rengeteg pénzt. And then he asked me a question, and this is where it all began. He said, sir, can you tell me, with all of your education that you have, with your parents, your mother, your father, your professors, your grandmother, your grandfather, how many people did they teach you to earn money from today? Egyetlen egy kérdést tett fel a számomra. Gondold végig az összes embert, a szüleidet, a tanáraidat, minden ismerősödet. Mennyit kerestek ők neked? And I said, one. És csak annyit mondtam, hogy ez a szám, ez egy. And he told me, he said, sir, listen, that's exactly what I was taught when I was a kid as well. But that's the way what they taught you is how to trade your time for money. És rájöttem, hogy ez az egy ember, ez nem volt más, mint saját magam, és mindenben igaza volt. And he said, sir, listen, he says, there's only one problem with trading time for money, is that one day you are going to run out of time. És annyit mondott nekem, hogy tudod, az egyetlen probléma az, hogy egy nap ki fogsz futni az időből. And he says, when you run out of time, you're going to run out of money. És amikor kifutsz az időből, ki fogsz futni a pénzedből is. How many of you have seen people who reach the age of retirement only to find that they need to go back to work because they didn't have enough money?
Kik azok az emberek, akik elérték a nyugdíjas kort, de pénzhiány mégis vissza kellett mennünk dolgozni? I see it all the time in America. And then what he taught me, he said, listen, he said 65 is not the retirement age in America, nor is it the retirement age anywhere in the world. Amerikában nem így működnek a dolgok, de a világ összes többi részén mégis 65 éves korában elmehet az ember nyugdíjba. But he said the school system will teach you this because 65 is only the age that you're able to collect a $600 a month check from the US government. Az igazán nagy probléma az, hogy már az iskolarendszer is erre tanít minket, de ez nem az a módi, ahogy az amerikai piac működik. He said, have you ever thought about retiring on $600 a month? Gondolkodtál már azon, hogy $600,000 nyugdíjba vonul? And I said, no. Nem. And he said, retirement is when you have enough money coming in, whereas you no longer have to depend on a job or the government to take care of you. That's when your retirement, that's when you reach the age of retirement. Hiszen akkor éred el a nyugdíjas kort, akkor hagyhatod abba a munkát, amikor az állam vagy te megteremtette azt az anyagi javat, amivel később élni tudsz. And he said, sir, I was able to reach that age, reach retirement at age 24 is when I had residual income coming in, and I have never worked for anybody else, and I never will for the rest of my life. És az ember csak annyit mondott nekem, hogy én 24 évesen elértem ezt a határt, és most már nem kell többet dolgoznom, hiszen megvan az And here I was, I started to get a little bit, I started to question myself, and I started to question all of the things that I had been taught from the normal school system, and I started to question the things that I had been taught from my parents as well. És folyamatosan csak azon gondolkoztam, hogy ez nem az, amire az iskola vagy a szüleim tanítottak. Because I knew that my mother loved me, and I knew she would never intentionally give me bad information. És tudtam, hogy anyukám nagyon szeret engem, és soha nem mondana semmi olyat, amivel rosszat akarna. But my mother didn't have a college education. Viszont anyukámnak nem volt főiskolai végzettsége, And my mother never made a lot of money. és anyukám nem keresett sok pénzt. And so how could she teach me how to do something that she had never experienced herself? Tehát hogyan tudna nekem valami olyat tanítani, amit soha nem tapasztalt meg? And that was the night, ladies and gentlemen, that I learned that everyone, even in this room, there are two circles that we all have in our life. And I want to share with you the story of the two circles that I had, and maybe you'll be able to identify your two circles as well. Tehát aznap este értettem meg azt, amit ma is szeretnék megértetni mindenkivel, hogy kettő kör van az ember életében, amit most meg is mutatok. That first circle that we have in our life is called the reality circle. Van az első kör, a valóság köre. That reality circle is the current way that you live today. Ez az a kör, ahogy jelenleg is élsz. How many of you right now have ever felt like you are still behind on reaching some of your goals? Raise your hands if that's you. Ki érzi most úgy, hogy még nem ért el azt a célját, amit igazán szeretne az életben? How many of you have ever felt that you would want better health right now? Your health is not 100% as good as you know it could be. Ki érezte már azt, hogy jobb egészséget szeretne magának és a szeretteinek? How many of you right now, you drove here today, but you drove here only in the car that you can afford, not the one that you really, really, really want? És ki az, aki úgy jött el most ma ide, hogy nem azt a kocsit vezette, amit szeretne, csak azt, amit tudott. Right? And then some of us, we're going to be driving home tonight, and we'll drive home to a house that we could afford because of our income, but it's not the house that you thought of when you were just a little kid, right? És hány olyan ember van, aki ma egy olyan házban megy haza, amit meg tud fizetni, de jobban szeretne élni, amit gyerekkorában elképzelt. And see, the reason I ask those questions is this. Is because no matter where I go, you know what everybody says to me? Well, people in Hungary, they're different. Akárhova is megyek a világban, azt mondják nekem az emberek, hogy a magyarok mások. Marcus and I, we were over in Germany, right? We were over in Willingham, Germany, and before I did the meeting, they says, Holton, be careful. The people in Willingham are different. Emlékszem, Márkusszal beszélgettem Németországban, és annyit mondott, hogy Holton, vigyázz, mert Magyarországon az emberek mások.
And when I left Willingham, I went over to Italy and I did 3 cities in Italy. They said, listen, you better be careful. The people over in Italy, they are different. Aztán elmentem 3 olasz városba, és ugyanezt kaptam. And so no matter where I go around the world, and I travel all over the world, here's what I found, is that all of us are just the same. We just express our similarities in different languages. Viszont tudjátok, mit tapasztaltam? Akárhova megyek a világon, az emberek ugyanolyanok, csak más nyelvet beszélnek. And so that's the reality circle, but guess who else is in your reality circle? Tehát láthatjátok, hogy ez a valóságköre, de hadd mutassak még valamit. We only allow people in our reality circle who feel the same way that we feel. Viszont olyan embereket engedünk be ebbe a körbe, akik hasonlóan éreznek. We only allow people in this reality circle who are very similar to us. They typically earn the same amount of money, they've got the same amount of education, and they have the similar thoughts. That's who we allow in our reality circle. És tényleg csak azok az emberek juthatnak közel hozzánk, léphetnek be ebbe a körbe, akik hasonló anyagi helyzetben és hasonló gondolkodással rendelkeznek. See, this reality circle really is called a comfort zone. How many of you heard the term comfort zone? Hallottátok már ezt a kifejezést? Ez nem más, mint a komfortzóna. And so what happens is this, is when we come to a business opportunity meeting like this, do you know who we want to consult to validate whether the information is good or not? We want to talk to only the people who have our same problem, and we ask them, is it a good business? Because this is our reality circle. Tehát ez történik, amikor eljöttök egy hasonló találkozóra, hogy itt vagyunk ebben a körben, de innen próbálunk kitörni. I want to share with you something about your reality circle. Szeretnék megmutatni valamit a valóságkörökről. The people in your reality circle, they actually do love you. Azok az emberek, akik ebben a körben vannak, szeretnek titeket. The people in this circle, they want to protect you. Akik a körben vannak, próbálnak megvédeni titeket. But they have your same problem, but they don't have your answer. Hasonló problémákkal rendelkeznek, de nincsenek megoldásaik. I never forget when I started Organo and I told people that I was going to sell coffee, my reality circle, do you know what they said to me? Emlékszem, amikor elkezdtem ezt az üzletet, és mit mondtak nekem ezek az emberek, akik hasonló problémákkal rendelkeztek? Coffee? Kávé? Coffee? Kávé! What? They want to protect me. Próbáltak megvédeni. And they thought that I was making a very big mistake. És azt hitték, hogy hatalmas hibát követek el. But remember I told you that my life had changed because of that gentleman who taught me something that day. De mégis ez az ember, akivel aznap este beszéltem, megváltoztatta az életemet. I also learned that there was a second circle in our lives. Viszont van egy második kör is, amit szeretnék megmutatni. This second circle is called the dream circle. És aztán ott a második kör, aminek a neve álomkör. See, that dream circle are those things that get you really excited that you currently don't have. Ebben a körben azok a dolgok vannak, amit jelenleg nem birtokolsz, de mégis nagyon szeretnéd őket. See, this dream circle is that nice sports car or that nice fancy car that you've always thought of having one day, but you just don't have the money. And so right now it's just a dream. Csodálatos sportautók, amiket mindig is szerettél volna birtokolni, de mégsem tetted. How many of you would love to take care of your parents and take care of your children and never have to question about where the money is going to come from? Hányan vannak közületek, akik szeretnének a családjukról gondoskodni? Have you ever thought about going to just traveling and not going only for 2 weeks? Maybe you stay for 2 months or 3 months and you never have to come back because you don't work for anyone. You have your own money, you have your own income, and you travel the world, you stay at the nicest places, you eat at the nicest restaurants. Why? Because you're free and you're living in your dream circle. You ever thought about that? Kik tehetik meg közületek, hogy elmennek 2 hónapra a világba, anyagi problémák nélkül, bármelyik étterembe, anélkül, hogy aggódniuk kellene az anyagi helyzetük miatt. And so, ladies and gentlemen, when I was a little kid, there was a television program that came on. It was called Lifestyles of the Rich and Famous, and the host was a guy by the name of Robin Leach. Emlékszem, amikor gyerek voltam, ment a tévében egy műsor, a gazdagok és híresek. How many of you ever heard of that show before? Hallottatok már hasonló műsorról?
And I would watch that television show every Sunday night, and I'd see the mansions, and I'd see the fancy cars, and the nice jewelry, and the nice restaurants, and I told my mother, Mom, one day I'm going to live like those people. Minden vasárnap este néztem azt a műsort, néztem a drága ékszereket, sportautókat, és azt mondtam anyukámnak, hogy anya, egy nap el fogom ezt is érni. But every time television would go off, de minden egyes alkalommal, amikor kikapcsoltam a tévét, I'm back to my reality circle. Visszaléptem a valóság And I körébe. started to think that maybe that life is not for me, and I started to think that lifestyle is maybe for those people, and that the government had a program for rich people, but didn't include me. És minden egyes alkalommal csak arra tudtam gondolni, hogy ez nem nekem van, ez mások élete, és én nem élhetek soha ilyen életet. Because when I was living in this circle, I came up with every excuse as to why my reality circle was mine, and why it was okay if I never got to my dream circle. Rengeteg kifogásom volt, ami ott tartott a valóság körében, és nem engedett átlépni az álmok körébe. And then I realized that there was a gap between my reality circle and my dream circle. There was some space between both circles. Aztán rájöttem, hogy létezik egy kis rés a kettő között, ahol át lehet lépni. And I realized that the reason that my reality circle and my dream circle was separated was because of one thing, and it's called incorrect information. És az a kis rés, ami során át lehet lépni, és ami az igazi nagy probléma, az a nem megfelelő információ. See, I thought it was because I was born in a certain family as to why these were two separated. Egy olyan családban éltem, ahol ez a kettő kör nem találkozott egymással. I started to think of, because I lived in a certain part of the town where a lot of the poor people live, I thought that's why my dream circle and my reality circle was separated. A város egy olyan részében éltem, ahol szegények laktak, és képtelenség volt, hogy az álomkör és a valóságköre találkozzon. And then later I come to find out that the only reason that these two were separate is because I had incorrect information that had been passed on to me year after year after year after year after year. Aztán rájöttem, hogy azért nem léphetek át az álomkörbe, mert rengeteg helytelen információval rendelkezem. And so, ladies and gentlemen, I want to share something with you. Tehát, hölgyeim és uraim, I want to share szeretnék with you megosztani önökkel my valamit. real purpose for being here tonight. Az igazi okot, hogy miért vagyok ma este itt. My real purpose for being here tonight is not to enroll you into Organo and sign you up into our business. Nem azért vagyok itt, hogy önök csatlakozzanak az orgánóhoz. Now, many of you are going to do that anyway. Bár természetesen lehet, hogy ez része lesz a folyamatnak. But my goal is really to give you what I call 1 degree worth of information. Minden, amit adni szeretnék, az egyetlen 1% információ. My goal here is to just give you some information that changes the way that you think, just by a small degree. Csak egy olyan információt szeretnék átadni, ami egy nagyon picit, 1%-ban megváltoztatja a gondolkodásotokat. Because I can honestly tell you that that's the only reason that I became a multi-millionaire is not because of my education that I had in college, but because of the information that I learned from a high school dropout. És nem azért váltam multimilliómossá, mert a főiskolán olyan jól teljesítettem volna, és kiestem onnan. I want to give you an example of what I mean. Hadd mutassam meg. I want you to assume that we're all on a ship and we're about to set sail to our destination. Képzeljétek el, hogy egy hajón vagyunk, és éppen vitorlát készülünk bontani. And some of you right now, you are. Some of you are in here young, you're 25 years old, and you are about to set sail for the next 40 years of your life. És sokan itt vagytok fiatalok, 20-25 évesek, most indultok el egy utazásra a következő 40 évetekre. And some of you who are even older, what I'm here to share with you is that it's not too late to correct and get on the right track. Viszont aki ennél idősebb, annak üzenem, hogy nem vagytok elkésve, hogy helyes útra lépjetek. I've got people in here, and I had a chance to meet some people last night of all different ages, and I heard about the 80-year-old gentleman in here who's doing extremely well in our business. Is he here tonight? Tegnap este találkoztunk, illetve volt egy történet egy 80 éves emberről, aki most döntött nemrégiben. Could he stand up, please? Fölállna? Az Dezső. Yes, there he is.
It's people like him that inspire me to continue doing this business, because at 80 years old, he's saying, I still have enough left in the tank. És az ilyen emberek azok, akik engem inspirálnak, hiszen megmutatják, hogy van még a tankban. And then there's people who are in the business as well that are very young. I had a chance to meet a gentleman at the age of 24. He was just starting his journey. And I was fortunate enough to connect with him at that time. And now he's a multi-millionaire. He's sitting right here. His name is Jose Ardon. Jose, can you please come up? És vannak olyanok is, akik 24 évesen kezdték el, és az üzlet legsikeresebb emberévé váltak, mint például Jose Ardon. I had a chance to meet another gentleman. I think he was 18 at the time that I met him. And he was so full of energy, so full of excitement. And he was in school, and he started earning more than his teachers. And he says, why will I continue learning from them? And now he's full-time in his business, traveling over here. He happened to be here on holiday anyway. He's 24 years old now, very successful with a multi-million-dollar business. His name is Jacob Rukowski. Please stand up, Jacob, if you don't mind. És van itt egy másik fiatal ember is, akit 18 éves korában ismertem meg, és már akkoriban is többet keresett, mint a tanárai, most 24 éves, és itt van velünk Jacob Rakowski. And then some of you may say, well, I need to have experience. The only people who succeeds in network marketing are those people with experience. But I had a chance to meet a guy about 7-8 years ago who had no experience. He had never been involved with network marketing, and he joined Organo and became $1 million per year earner. His name is Marcus Halverator. Stand up, Marcus, if you És vannak olyanok is, akik nem rendelkeztek hatalmas marketinges tapasztalattal, és mégis milliómossá válhattak. So what I want to share with you is more information to change your thinking. Tehát szeretnék megmutatni még több olyan információt, ami megváltoztathatja a gondolkodásotokat. But I don't believe it would be good for me to come here and teach you how to change your thinking if I didn't have a vehicle for you to apply the information. Viszont nincs értelme megváltoztatni ezt a gondolkodást, hogyha nincs meg hozzá a megfelelő jármű. So I want you to imagine, here's a starting point right here. Tehát van itt egy kiindulási pontunk. That's where we're going to set sail from. Innen fogunk vitorlát bontani. Some of you, this will represent a different point of life. Some of you, this will be age 24. Some of you will be age 30. Some of you will be age 50, 60, 70, or even 80. Valaki 18, 24, 35, 60 vagy akár 80 évesen indul el. But the common thing that we have, regardless of our age, is that we all still have a dream and we want to accomplish something. Viszont a közös dolog az, hogy mindenkinek vannak álmai, és ezért tesznek is. And let's just say that this is our destination right here. Láthatjátok, itt van a cél, ahova el szeretnénk jutni. And if that is the destination, ladies and gentlemen, the shortest point between two destinations is a straight line. És ahogy a mondás is tartja, két pont között a legrövidebb út az egyenes. But here's what happens to the majority of the people around the world, no matter which country I go to. Viszont itt lép az a probléma, hogy ahogy a legtöbb országba ellátogattam, ez az egyenes ez nem volt meg. Is that those people that we have over here in our reality circle? Hiszen ott van a valóságköre, amiben nagyon sok ember van. They give you incorrect information on how to get from here to here. És ők helytelen információval látnak el a 2 pont kapcsán. And so some of the people who were in our reality circle, like I mentioned, was people like my mother. Mint például édesanyám, People like my father. vagy mint édesapám, My college professors. vagy mint az egyetemi professzoraim. But see, my college professors, I told them, I watch lifestyles of the rich and famous, and this is the way I want to live. De én azt mondtam nekik, hogy vasárnap este nézem a gazdagok és híreseket, és én így szeretnék élni. And you know what they told me? És mit mondtak erre? Holton, that's not realistic. Holton, ez nem valóságos. That's only for dreamers.
Ez csak az álmodozóknak szól. Okay? And so they beat down and beat down and beat down on my thought process. Tehát próbálták letörni azt a fajta gondolkodást, amivel rendelkeztem. So let's say on our starting process, we're now about to take our journey, and if you start to take your journey, what if you're only off course by 1 degree? De mi van abban az esetben, hogyha a gondolkodásom csak 1%-kal másabb? And let's say from here to here represents, for some of you, represents 30 years of process. And some of you, it will represent 20 years of a journey. Some of you, 10 years of a journey. Vannak emberek, akiknek 30, van akinek 20, van akinek 10 évig tart ez az út. And you may think 1 degree is not a big deal. És úgy gondolom, hogy 1% nem egy nagy dolog. It's only 1 degree. Ez csak is 1%. But you start off, És ahogy elindulsz, and it looks like you're on course. és látod, hogy úton vagy, But it's 1 degree off. de az az 1% eltérés, And by the time you reach your time limit journey, és ahogy az utat vége felé érsz, this is where you are. teljesen eltérsz tőle, és ott vagy. See, this place here is called the life or the dream circle. És a végén itt látható az álomkör, But because you had incorrect information, you end up over here with your reality circle. de a helytelen információknak köszönhetően a valóság körébe értek. So today my goal is to put you right back on course. Tehát a mai célom az, hogy megfelelő, helyes vágányra tereljelek titeket. I'm going to share information that will make you think differently. Tehát olyan információt adok át, ami után helyesen fogtok I'm gondolkodni. going to share information that is not normal in your everyday conversation. Olyan információt, ami nem normális a hétköznapjaitok során, Because what I've learned is that people who actually live in their dream circle, hiszen azok az emberek, akik ebben az álomkörben élnek, they normally are alone. You ever heard that it's lonely at the top? és azt mondják, hogy ezek az emberek általában magányosak a They don't csúcson. have a lot of people to have these conversations with. Nincsen sok ember, akivel ezeket a beszélgetéseket lefolytathatnák, But my goal is that when I leave here tonight, de a célom az, hogy amikor ma este elmegyek innen, in the next 8 hours, és a következő 8 just órában, kidding. nagyon nem csak viccelek, But I want you thinking differently. de szeretném, hogy eltérően My gondolkodjak. goal is that you'll remember that 1 degree, Tehát az én célom az, hogy megmutassam, hogy ez az 1%, and hopefully Organo can be that company to get you back on track. és bízunk benne, hogy az orgánó lesz, ami helyes útra terel majd titeket. And so here's what happened. És lássuk, hogy mi történt. I got involved in that business, Én belekerültem ebbe az üzletbe. and it was network marketing. És ez network marketing volt. And my finances were not good. Az anyagi helyzetem nem volt jó. And ladies and gentlemen, it was maybe about 3 or 4 months later, És 3 vagy 4 hónappal később, because of the correct information, a helyes információknak köszönhetően, my weekly income was more than 3 times what I was earning per month a fizetésem 3-szor több volt ezután, mint az előtt from my job. a munkámból. And that was when I retired at age 26 years old. És ez volt az a pont, amikor 29 évesen nyugdíjba vonulhattam. I became a millionaire at 28. Milliómossá váltam 28 évesen, I became a multi-millionaire at age 31. majd aztán multimilliómossá egy évvel később. But what I'm most proud of is that in this business in less than 10 years, I have helped over 30 people earn millions of dollars. Viszont ami igazán szép, hogy több mint 10 embernek segítettem szintén multimilliómossá válni. How many of you would like to be person 31? Ki szeretne a következő lenni közületek? So now from the business, I can't make promises about how much money you'll make. Sajnos az üzlet nem úgy működik, hogy én ígéretet tehetnék nektek, hogy mennyit fogtok keresni. But what I can promise you is that if you take this information that I'm going to share with you, it can actually make you a lot closer to thinking like a millionaire than you currently do today. Az egyetlen dolog, amit megígérhetek nektek, hogyha azt az 1%-ot oda teszitek, akkor közelebb lesznek a célotokhoz. And it was almost 10 years ago that I was introduced to Organo. Majdnem 10 éve már, hogy megismerkedtem az organóval. I had received a phone call from a friend of mine about one of our products here. Egy barátomtól kaptam egy hívást az egyik termékről, And he called me up and he said something to me. He says, Holton, he
He said, listen, I have found it. Fölhívott és azt mondta, hogy hol van? Megtaláltam. Like, what did you lose? I didn't even know you lost something, right? Mit találtál? Nem is tudtam, hogy elvesztettél valamit. He said, no,